Nos, üdvözlök mindenkit! Úgy döntöttem, hogy készíteni fogok egy matek érettségi felkészítő videót. Egyelőre ez lesz az első rész. Remélem lesz rá igény. Ebben a videóban a 2024-es tavaszi érettségi videót fogom megoldani. Annak is még csak a felét. Aztán, hogyha lesz rá nagyobb igény, akkor folytatódhat a második felével, illetve a matek érettségi második részével, ahol már nehezebb feladatok jönnek. De hát akkor szerintem kezdjek is bele. A halmazoknál fontos ismerni a jelöléseket, vagyis azokat, amiket jelenleg aláhúztam. Az első aláhúzását akkor próbálok konyha nyelven magyarázni. Az uniót jelenti, ami jelen esetben az A és B elemeit, tehát úgy ömlesztve. Az unió azt jelenti, hogy A-nak vagy B-nek elemei, de mindenképpen A-ba és B-be valamelyikbe a kettő közül beletartozik. A fordított betű a metszetet jelöli, ami azt jelenti, hogy A és B, A metszet B, vagyis közös elemek. Mindkettőben benne vannak. Az perjel a komplementert jelöli, tehát A komplementer B, de amit látjátok, bekarikáztam, és igyekszem mutatni, hogy az A-nak eleme, de B-nek nem, tehát a 3-as és a 4-es az A halmazban van benne, de a B-ben nem. És hogyha ezt ábrázolni szeretnénk vizuális típusú emberek felé, meg hogy jobban érthető legyen, mert a halmazoknak szerintem főként az ábrázolás a lényege, akkor azt úgy tudjuk, hogy először a metszetet írjuk be mindig, tehát a közös elemeket, mert azok biztos, hogy a kettő a halmaz metszetébe fognak kerülni, mivel közösek, amik jelen esetben a már említett 1 és 2, aztán folytathatom a komplementerrel, mert hogy csak az A-ba fognak menni, tehát a 3 és a 4 csak és az A-ba fog menni, nem a B-vel közös részben. Mint tudjuk az unió elemeit, de már beírtuk belőle az 1-est, a 2-est, a 3-ast és a 4-est, tehát kizárásos alapon a B halmaznak már csak az 5-ös és 6-os fog menni. De mivel a feladat azt kérte, hogy külön-külön soroljuk fel ezeket, ezért kapcsol zárójelben a már megszerkesztett helyre beírjuk őket. Én még úgy tanultam, hogy balról jobbra növekedés, számegyenes szerint növekvő sorrendbe írjuk fel, illetve 2-s ponttal kell elválasztani őket. Tehát ha most lilával bekeretezett részben kerülnek az A elemei, tehát az 1-es, a 2-es, a 3-as és a 4-es az A részbe, és így a kékkel bekeretezett rész pedig a B halmaz elemei lesznek, ahová az 1-es és a 2-es szint úgy beletartozik, mivel közös elemek. És ha így fogod felrajzolni, akkor meg fogod kapni érte az 1-1 pontot. De mivel a szürkített téglalatban tilos bármit is írni, oda ne írjunk semmit. Derékszögű háromszögeknél a legfontosabb tudni azt, hogy melyik oldala a háromszögnek micsoda. Szóval rajzoljunk fel egy derékszögű háromszöget, jelöljük, hogy derékszögű, és a befogó az lesz, ami körbe fogja a 90 fokunkat. Ebből ugye 2 van, és akkor kizárásos alapon az átfogó pedig a másik oldal lesz. Mivel tudjuk azt, hogy az egyik befogója 24 cm, ezért egyik teljesen mindegy, hogy melyiket válasszuk ki, kiválasszuk, hogy az 24 cm, az átfogó pedig mindenképpen 25 cm lesz. Tehát akkor a másik befogónak a hosszát keressük. Ezt jelöljük el most X-el például, és én kiírtam magamnak, hogy ez a kérdés, hogy mekkora. Mivel derékszögű háromszögről beszélünk, a Pitagorasz tétel alkalmazható, vagyis a befogó négyzeteinek összege egyenlő az átfogó négyzetével, ami jelen esetben nálunk a következőképpen fog kinézni. Én az x-et fogom előre írni, mert ugye az az ismeretlen, tehát x négyzet plusz 24 a négyzeten egyenlő
25-tel a négyzeten. Ez pedig, amit tudunk, értelemszerűen kiszámoljuk, az x négyzetet úgy hagyjuk, már nem tudjuk tovább még kiszámolni. A 24 a négyzeten az 576, a 25 a négyzeten pedig 625, ha beírod a számológépedbe. Utána megoldjuk, tehát az x-et hagyjuk a bal oldalon, ezért elvesszük az 576-ot, de a jobb oldalból is elvesszük, tehát marad nekünk az x négyzet egyenlő 49. Ebből még gyököt kell vonnunk, mivel az x a négyzeten van, de nekünk csak simán x kell. Tehát az x-ünk az egyenlő lesz. Itt jelenleg lesz egy x1 és egy x2 is. Ugye az x1-ünk az 7, az x2-ünk pedig -7 lesz. De mivel az x-nek nagyobbnak kell lennie nullától, mert a háromszög oldala nem lehet mínusz, tehát negatív érték, ezért ezt jelöljük, hogy nem megoldás, és azt is leírjuk, hogy miért, tehát, hogy x-nek nagyobbnak kell lennie nullánál, és a -7 az nem nagyobb, mint nulla, tehát a másik befogósza 7 cm lesz. És azt is leírom, hogy miért, mivel van egy olyan azonosságunk, ha 2 negatív számot szorzunk, akkor pozitív számot fogunk kapni. Tehát ezért van az, hogyha a 49-ből gyököt vonunk, akkor mínusz és +7 is lesz az eredményünk. Ezt csak megjegyzésbe tettem hozzá, bőven elég lesz, hogyha a hetet így fogjuk csak leírni, csak szerettem volna kicsit okítani még a népet, hogy ilyen is létezik, de nekünk csak a +7-et kell leírni. Ennél a feladatnál nagyon fontosak a kulcsszavak. Tehát a legfontosabb, hogy elsősorban ezeket kijegyzeteljük. Tehát fontos, hogy egy 4 jegyű számot kell létrehoznunk, tehát húzunk 4 vonalat. Ezek jelentik majd a számjegyeket, és a kombinatorikánál szorzunk, vagy általában szorzunk, ezért tettem közé szorzásjelet. Fontos ezen kívül még, hogy különböző számjegyekből kell, hogy álljon, tehát nem ismétlődhet, tehát egy nem lehet, illetve az is fontos, hogy páratlan szám legyen. Ugye azt tudjuk, hogy akkor lesz valami páratlan szám, hogyha az utolsó számjegye páratlan. Ez fontos, valamint az, hogy az 1, 2, a 3 és a 4-es számjegyeket kell felhasználnunk. Na, ezek belül 2 darab páratlan számunk van, az az 1-es és a 3-as. Tehát a bekeretezett részre csak is az 1-es és a 3-as számot írhatjuk. Tehát 2 szám közül választhatunk összesen. Én most vizuális típusú emberek kedvéért le fogom húzogatni a megadott számjegyekből azt, amit random beírnék, de valójában nem azt írom oda, csak hogy szemléletesen hány számunk marad. Tehát, hogyha én az utolsó helyre beírok egy számot, legyen az a 3-as, akkor most visszamegyünk a számjegy elejére, és tehát oda 3 szám közül választhatok, ami lehet az 1 és a 2-es vagy a 4-es. Ha a második számjegyet nézem, oda már csak 2, az utolsó pedig 1 számjegy közül választhatok. Ezeket a számokat, amit az aláhúz, vagyis hát a vonalazott részekre írtam, összeszorzom, akkor meg fogom kapni, hogy összesen 12 darab különböző szám alkotható. Írhatsz választ, a lényeg, hogy oda téglalapba írva 12. Ennél a feladatnál tulajdonképpen csak le kell olvasni a diagramot, mivel ugye azt írja, hogy igaz az az állítás, hogy ugye 2023-ban 3-szor annyi termék lett értékesítve, mint 2022-ben. De a vak is látja, hogy 2022-ben 1000 darab, 2023-ban pedig 1200 darab termék készült, vagy lett értékesítve, tehát eladva. És az 1003-szorosa az nem az 1200, hanem a 3000. Tehát, hogyha én 3-szorozni akarom az eredeti termékek számát, akkor nekem 3000
Az ő állítások szerint 3000 darabnak kellett volna lennie, de mivel 1200 termék lett, amint itt most mutatok is, a 3000 pedig nem egyenlő 1200-zal, ez az állítás hamis. Mivel hogy nem lett meg háromszorozva, összesen 200 darabban lett több. Ugye tulajdonképpen, ha leírod, hogy hamis, és lemagyarázott szöveggel, vagy bármilyen matekos összefüggése, hogy ez nem jó, akkor az tökéletes. Az 5. feladatban egy azonosságot láthatunk. Ezt a függvénytáblázatban is ki tudjuk nézni, hogy melyeket kell használni. Tulajdonképpen nekünk A van az 1/2-en, ami egyenlő 4-jel. Ehhez, hogy meg tudjuk oldani, a függvénytáblázatban található A P per Q-adikon egyenlő Q-adik gyök alatt az A P-ediken azonosságot tudjuk használni. Tulajdonképpen itt csak be kell helyettesíteni, amit szeretnénk. Vagy hát nem is azt, amit szeretnénk, amit meg van adva, mert tulajdonképpen választási lehetőségünk nincs. A feladat már meg van szerkesztve. Tehát ebből kifolyólag az A az marad, mert az A az ugyanúgy A maradt. Tehát ugye a P, illetve a Q a 2-es jelöli, tehát második gyök alatt az A az marad, és mivel a P az 1-es jelöli, tehát A az 1-ediken, a 4-ediken pedig ott hagyjuk. Hogy eltüntessük egy gyököt, hatványozni kell, tehát itt már csak az A fog maradni, az elsőn, amit tulajdonképpen nem is kell kiírnunk, és a 4-et pedig szorozzuk önmagával, ugye a hatványozás miatt, ami 16 lesz. Tulajdonképpen ezt egy sorral lejjebb is írhattam volna, de így is elég. Tehát az A az 16. Én pedig köszönöm a megtekintést,